Sziasztok! Még mindig tart a nyári forróság, és ilyenkor én abszolút nem szeretem bekapcsolni a sütőt, és mindig keresem azokat a desszert variációkat, amihez minimális főzés vagy minimális összetevő szükséges. És ugye mondtam a bazsalikon magos pudingos videónál is, hogy nemrég voltam ázsiai beszerző körúton, ugye szoktam menni ilyen kis bolti portyázásokra, és most már úgy döntöttem, hogy a tápióka gyöngy lesz az az alapanyag, amit mindenképpen ki fogok próbálni, hiszen már évek óta csak szemezgettem vele. Úgyhogy ma ezt a desszertet fogjuk elkészíteni, amiben, amint látjátok, vannak ilyen érdekes kocka alakú valamik, ez tulajdonképpen egy kókuszvíz zselé, és ugye mangó van benne, és egy mangó turmixal fogjuk összekeverni. Az eredeti receptben egyébként ugye ők igazi kókuszvizet használnak az ázsiaiak, de hát nálunk ugye nincsen csak ilyen dobozos változat, de a jó hír az, hogy most már bármelyik Lidlbe, ha besétálsz, akkor leveted a polcról. Ez egy kész kókuszvíz ital, tehát meg lehet így magában is inni, vagy készíthetünk belőle koktélt, vagy nagyon jó alapot ad nekünk ehhez a kókuszvíz zseléhez, amit el fogunk készíteni, és ugye már sokszor mutattam nektek az agar-agart, ami egy teljesen növényi zselésítő, és az ázsiaiak azért szeretik használni, mert nem olvad meg. Hogyha hagyományos zselatinnal készítenék, akkor ugye a forróságban a zselatinos desszertek azok szétolvadnak, az agar-agar pedig nagyon jó tartós. Én adtam hozzá egy evőkanál kristálycukrot is, ezt nem muszáj, egy kicsit édesebb lett tőle az íze, és megy hozzá egy teáskanál agar-agar, és ugye már mutattam sokszor, hogy ugye először teljesen hidegen elkeverjük a kókuszvízzel, és utána kezdjük el felmelegíteni, és mikor felforrt, akkor pontosan 2 percig folyamatosan keverjük, és ezután beleöntjük egy üvegtálba, és nem mozgatjuk a pulton, hanem szépen így hagyjuk, és így megköt 10-15 perc alatt, és ezután bedobjuk a hűtőbe, és majd a végén fogjuk elővenni, addig hagy pihenjen a hidegbe. A tápióka gyöngyről annyit kell tudni, hogy ugye eredetileg a szágópálma növényből készítették ezt az apró kis gyöngyöt a desszertekben, de nehezebben lehetett termeszteni, elérni, és ezért áttértek a maniókának a gyökeréből, ugye ebből készítik, és ugye ez teljesen az egész világon már elterjed, de a név megmaradt, úgyhogy ez az ilyen tápióka gyöngyös recepteket általában, vagy ezeket a desszerteket szágó névvel illetik, de hát tulajdonképpen ugye ez egy gyűjtő fogalom lett. A tápióka gyöngyből kisebb és nagyobb változatot is tudunk vásárolni, a nagyobb az ugye a bubble tea, a boba teának az alapanyaga, az apró szemű gyöngyből pedig ilyen látványos desszerteket lehet készíteni. Egyébként a blogomon írtam erről, úgyhogy meg tudjátok nézni, hogy mire lehet még használni. Nagyon hasonlóan főzzük, mint a tésztát, felforralunk 1,5 liter vizet, és beleszórjuk a 150 g kimért tápióka gyöngyöt, és ugye a tésztától eltérően ezt 1-2 percenként állandóan folyamatosan mindig megkevergetjük, mert nagyon gyorsan le tud ragadni a fazék aljára, és látszik, hogy már kezd besűrűsödni, akkor jó, amikor már a közepe nem fehér. Ezt úgy tudjuk a legjobban leellenőrizni, hogy 15 perc után hozzáadunk egy fél liter vizet, és hogyha fél liter víz hozzáadása után szép átlátszó, akkor készen vagyunk, hanem akkor még 5 percig tovább kell főznünk, és miután meg vagyunk, ezzel akkor leszűrjük. Nagyon fontos, hogy egy plusz tálat tegyünk a szűrő alá, és nagyon alaposan öblítsük át, nem csak folyóvízbe, hanem egy kicsit ebben a tálban is, tehát teljesen öblítsük le a gyöngyöket, és miután ezzel meg vagyunk, alaposan lecsöpögtetjük, és félretesszük a pultra, gyakorlatilag készen van ahhoz, hogy hozzáadjuk majd a desszerthez, és mivel már a 2 fő alapanyagunk, ugye a 2 főzéssel készült alapanyagunk készen van, már csak egy turmixot kell elkészítenünk, és a mangót kimérni. Természetesen nem csak mangóval, hanem bármilyen más gyümölccsel is készíthetjük, most ugye már lassan őszi barack szezon van, de most én fagyasztott mangót használtam hozzá. Ez azért is jó egyébként, mert ugye Magyarországon nem igazán lehet kapni igazi friss érett mangót, de általában mirelit az eléggé édes és jó szokott lenni. És ugye ennél a turmixnál nagyon fontos, hogy a kókusztejet turmixoljuk össze, hogy megkóstoljuk, és hogyha úgy érezzük, hogy kell, akkor adunk még hozzá egy kis agávés szirupot, vagy valamilyen édesítőt. Ugye az eredeti recept szerint sűrített tejet adnak hozzá, de egyébként sem akartam vegán sűrített tejet hozzátenni, mert ugye az is a célunk, hogy ez egy frissítő, könnyű desszert legyen. És ugye teszünk bele fagyasztott mangót is, ugye legyenek benne gyümölcsdarabok is, hozzámegy a turmix, és hozzáadjuk a tápióka gyöngyöt, és alaposan elkeverjük. Ugye a mangó fagyosan kerül bele, úgyhogy így szépen le is hűti nekünk ezt a kis desszertünket, és az utolsó lépés fog következni, hogy kivesszük a hűtőből
a kókusz zselét, és ezt felkockázzuk. Ha ügyes vagy, akkor szabad kézzel, ha nem, akkor nyugodtan használj hozzá egy vágódeszkát vagy egy vonalzót, és miután apró kockákra vágtunk, már csak annyi marad hátra, hogy hozzádobjuk a desszertünkhöz, és egy szép bólistába, egy kerti partin vagy a vendégeknek ki tudjuk tálalni. Ami még nagyon fontos, hogy ezt a desszertet nem lehet napokig tartogatni, a tápióka gyöngy nem áll el sokáig, tehát aznap vagy legkésőbb másnap délelőtt fogyasszuk el, és ezek a gyönyörű kókuszszelé kockák, illetve ugye a gyümölcs és a tápióka gyöngy valami eszméletlen finom és nagyon érdekes textúra és ízvilágot ad ennek a desszertnek. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is, sziasztok!